Sziasztok! Hát lassan tényleg itt a tavasz, még ha nehéz is elhinni, mikor kinézel az ablakon, vagy az utcán járkálsz, mert hát azért hideg van, locs-pocs van, de egy dolog biztos, hogy a tavasz jön. De hát tapasztalatból tudjuk, hogy a tavasz általában hirtelen jön, és egyszer csak ott találjuk magunkat a jó időben, és amikor le kell venni a téli kabátot, akkor bizony jól jön egy kis ruhatár frissítés. Természetesen nem kell mindent lecserélni ahhoz, hogy divatosak legyünk, tehát azért érdemes tudni, hogy milyen elmozdulások, új trendek jönnek divatba. Már beszéltünk egy kicsit a púderszobában az új trendekről, már megnéztük, hogy mit jósol a Pinterest, szóval itt az ideje, hogy górcső alá vegyük, hogy mi lesz az a divat, amit tényleg tudunk hordani, úgyhogy ilyen szempontból fogjuk most megvizsgálni a legújabb trendeket. Megmutatok nektek mindent, amit szerintem érdemes idén tudni a divatról, sőt egy kis divat bemutató mustrára is elmegyünk, megnézzük, hogy mik a legújabb hírek a divatvilágban. Legalábbis, ami szerintem érdekes. Úgyhogy remélem, hogy a mai videóban találsz egy-két olyan ötletet, olyan inspirációt, amit a saját stílusodra is le tudsz fordítani. Na kezdjük! De mielőtt belevágnánk, gyorsan bemutatkozom, én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és ezen a csatornán főként stílussal, divattal, sminkkel, szépséggel foglalkozunk, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor nagyon bátorítalak, hogy iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, és így értesítést kapsz, hogyha új videót töltök fel, azt pedig garantálom, hogy szuper jó videókkal készülök. Előre is köszi! A legnagyobb irányzat szerintem, amit érdemes tudni, az, hogy a kényelem jön divatba minden szinten, és szerintem ez egy abszolút ünneplendő dolog, hogy az eleganciában is a kényelem játsza az első számú szerepet. Szóval a lazaszabás, ami jól szabott, de kényelmes, az egy abszolút trend lesz. Olyan darabok, amik hordhatóak, stílusosak, van egyfajta emelt eleganciájuk, de mégis abszolút hordhatóak a mindennapokban. Hogy úgy mondjam, ezek életre szabott ruhák, és nem feltétlenül csak az ilyen nagyon preppy stílus kedvelői viselhetik ezeket, hanem azok is, akik szeretik a kényelmet és a praktikumot, tehát most már azok is lehetnek tényleg igazán elegánsak, akik eddig azért nem hordták, mert hogy feszengtek ezekben az elegáns ruhákba, úgyhogy most már tényleg mindenkinek lehet egy-két elegánsabb daraba gardróbjába, nincs kifogás, hogy miért ne. Szóval ez az elegancia és a praktikum házassága, amikor tényleg nem kell feszengened, de mégis hozod ezt a laza eleganciát, ami sokak kedvence, és lehetsz elegáns, de mégsem áldozod fel a kényelem oltárán, vagyis hogy nem kell választanod, hogy kényelmes vagy elegáns legyél, és nekem abszolút tetszik ez az irány, én nagyon-nagyon szeretem ezt a stílust. Hát a kényelem jegyébe megyünk tovább, mert a utility divat, vagyis hát hogy is mondjam, ez egy picit a munkás szerkokból indul ki ez a divat, tehát itt abszolút a praktikumra helyeződik a hangsúly. Szóval mondhatjuk munkásruhának, hogyha nagyon le akarjuk egyszerűsíteni, de hát nyilvánvalóan, hogy ez sokkal inkább egy utcai stílusban, egy újra gondolt stílusban. Itt is a kényelem számít, plusz a praktikum. Rengeteg zseb, kényelmes fazonok, és gyakorlatilag ezt a stílust többféleképpen is lehet viselni, mert lehet egy ilyen utcai elegancia stílusba elmenni, vagy lehet nagyon sportosan. Gondoljunk például a kargónadrágokra, ezek nagyon-nagyon divatosak lesznek, a zsebes, mindenhol zsebes kis jackik, akár oldalzsebes szoknyák, vagy farmer szoknyák, vagy ezek a zsebekkel ellátott övek, amik nagyon hasonlítanak a handymaneknek a szerszám övére. Abszolút a vászon, a farmer és a kicsit merevebb anyagok dominálnak ebben, és ami nagyon érdekes, ezt már említettem egy korábbi videómban, a kötények megjelenése, ami ugyanígy ebbe a utility szekcióba tartozik, hiszen ez is egy, hát hogy mondjam, praktikus divat, úgyhogy a kötények most egy érdekes darabjai lesznek az idei szezonnak. Ez nem azt jelenti, hogy feltétlenül egy kötényben kell utcára menned, de gondolhatsz itt ilyen kis pici kötényszerű szoknyákra, gondolhatsz olyan kendőkre, amit mondjuk megkötözöl a csípődön, hosszú
trükke, szoknyaszerű dolgokra, tehát minden, amit ráveszel az outfitedre, tehát rétegezed a ruhadarabokat, ezek nagyon-nagyon divatosak lesznek, és egyébként a nagyon bevállalósak egy kicsit, hát hogy mondjam, utcaibb hatású kötényt is bevállalhatnak, és ilyen módon rétegezhetik az öltözködésüket, de hát természetesen ez csak elvakult divat fanatikusoknak való, az igazi kötény, de magát ezt a kis finom rétegezést szerintem nagyon jól be lehet illeszteni egy mindennapi outfitbe is, vagy mindennapi ruhatárba. A nőiesség, de nem a direkt szexisség, hanem a nőiesség, ez a picit következő szintre emelt nőiesség, amikor a nő nem feltétlenül a férfi tekintet tükrében akar nőies lenni, hanem saját önvalójában, saját magáért akar nőies lenni. Ez most egy nagyon nagy irányzat, és nagyon sok divatház követte ezt a fajta nőiességet, ami nekem nagyon-nagyon tetszik. Tehát itt igazából arról van szó, hogy játszunk az anyagokkal és játszunk a formákkal. Nagyon sok húzott, drapériás megoldást lehet látni. Játszanak a formákkal, a sziluettekkel, de nem direkt módon, hanem egyfajta görög istennős módon, amikor tényleg az anyag mozgása, esése fogja megmutatni a női formát. A lényeg az, hogy kényelmes darabokban is lehetsz nőies, tehát nem muszáj most már ilyen fűzőben, meg bőrnadrágban, meg miniszoknyában mászkálni ahhoz, hogy valaki tényleg igazán nőies lehessen. Úgyhogy nagyon sok csavarást, húzást, lebegést láthatunk a kifutókon, tehát nem kell, hogy ránk tapadjon az outfit vagy a ruhadarab. Szóval ez az újfajta nőiesség kezd kialakulni, és kezdi átvenni a divat világát. Egy olyan új nőiesség, ami a női öntudatra, a női magabiztosságra, az önszeretetre épülő nőiesség és érzékiség, ahelyett, hogy konkrétan az arcunkba tolnák a testiséget, és nekem ez őszintén nagyon-nagyon tetszik. És szerintem ezek a fajta szabásvonalak a legjobbak ahhoz, hogy tényleg kiemeljük a formánkat, hogy esetleg eltakarjunk valamit, kiemeljünk valamit, sejtessünk azt is, ami nincs. Tehát nagyon-nagyon jól lehet játszani ezekkel a sziluettekkel, illetve textúrákkal. Szerintem nagyon sok alakformához illenek ezek az újfajta fazonok, szabásvonalak, és abszolút érdekessé tesznek egy akár minimalista outfitet is, és egyfajta tudatosságot mutatnak. Szóval nagy volumenű, de mégis jól szabott darabokat láthatunk a kifutón, és egyébként nagyon-nagyon érdekes, hogy ugye az elmúlt trendekben nagyon divatosak voltak ezek a nagyon bőszárú nadrágok, a laza, bőszabású farmerek, és ezeket most egy kicsit átveszik ezek a, hát hogy is mondjam, törökbasa bugyogók, ezek a buboréknadrágok, amik kifejezetten bőek, de a bokánál össze vannak fogva, és esetleg az ülepük is lejjebb van egy kicsit, szóval ilyen török császár bugyogó, de mindenképpen nagyon-nagyon érdekes. Nagyon sok kollekcióban feltűntek ezek a fazonok, és szerintem lehet akár nagyon sportosan, de nagyon elegánsan is viselni őket. Tudom, hogy első látásra egy kicsit meghökkentőek ezek a darabok, de én úgy gondolom, hogy nyáron például abszolút praktikusak is lehetnek, úgyhogy próbáljunk megbarátkozni a törökbasa bugyogókkal, mert szerintem ez egy nagyon érdekes új irány. Egyébként a buborék szoknyák is divatosak lesznek, legyen szó hosszú vagy miniszoknyáról, ami ugye a 80-as években is nagy divat volt, a kis hagymaszoknya, de én elsősorban ezeket a bőszabású nadrágokat láttam több kollekcióban is a kifutókon. Beszéljünk kicsit a színekről is, bár a színekről szerintem fogok készíteni egy külön videót, de csak így dióhéjban, mert úgy látom, hogy hiába a Cloud Dancer az év színe, ami gyakorlatilag egy ilyen tört fehér, egy nagyon neutrális szín, amiről ugye azt mondja a Pantone Intézet, hogy ez egyfajta fehér vászon, egy alap ahhoz, hogy kreatívak legyünk, és hát azt mondhatom, hogy a divattervezők elég kreatívak is voltak, mert nagyon sok élénk színt lehet látni a kifutókon. Szóval abszolút lehet látni a 80-as évek újraéledését, nem csak a sziluettekben elsősorban,
hanem az erőteljes színekben, a vibráló, nagyon-nagyon élénk színekben. Tehát olyan színek, amik tényleg így kiabálnak az arcodba. Az elmúlt években a monokróm, az erőteljesebb színekben nagyon divatos volt. Ez mindig is az, hiszen ez egy klasszikus összeállítás, de most össze tudunk párosítani brutál színeket is egymással. Szóval viselhetünk akár kifejezetten élénk neon színeket is, akár egymással is, vagy neutrális színekkel. Természetesen nem kell papagájnak öltözni, az sosem jó megoldás, de szerintem nyugodtan legyünk egy kicsit merészebbek a színekkel idén nyáron és tavasszal. A kék most mindent visz, ugye az őszi-téli szezonban a burgundi volt az abszolút legmenőbb szín, most a kék lesz, és nem csak egyféle színben, hanem tényleg mindenféle árnyalatban. A kék az gyakorlatilag az új neutrál, úgyhogy beszélhetünk akár navy, tengerészkékről, beszélhetünk égkékről, akár türkizesebb, vagy egészen világos, ilyen vintage kék árnyalatokról, jégkék is nagyon divatos lesz, úgyhogy kéket mindenki viselhet, csak meg kell találni a te árnyalatodat, úgyhogy nagyon bíztatlak arra, hogy válogassál a kékek közül, most azért elég sok lesz szerintem a fast fashion boltokban is, de turkálókban is biztos vagyok benne, hogy nagyon sok szép dolgot lehet találni, szóval a kékkel nem tudsz mellé nyúlni ebben a szezonban, mert ez lesz az egyik legdivatosabb szín, és még az is lehet, hogy a saját ruhatáradban is találsz párat. Ugye beszéltünk a 80-as évek befolyásáról már korábban is, és az érdekes új megoldások, válmegoldások, egy picit hangsúlyosabb újak, ezek is abszolút a 80-as évek hatását hordozzák, amellett, hogy a váltömés ugye az ismét divatos, úgyhogy a csapott vállúaknak ez abszolút kedvező, de itt gondolhatunk puffos ujjakra, sonka ujjra, olyan ujjakra, ahol van egy kis húzás mondjuk a könyök részen, fodrok, minden átlátszó ujj, tehát valami érdekesség a ruha ujjon, az most nagyon-nagyon divatos lesz. A másik szabászati érdekesség a mostani szezonban az az aszimmetria. Ezt is láthattuk már az előző szezonokban, de most minden szinten, szinte minden. Aszimmetrikus szoknyahosszak, lígő-lógó dolgok, félvállas megoldások, aszimmetrikus húzások. Ezek igazából titokban az alak kihangsúlyozásáért felelősek, tehát ezek is hozzájárulnak ahhoz az újfajta nőiességhez, amiről az előzőekben beszéltem. Ezzel az aszimmetriával is nagyon-nagyon jól lehet játszani, hogy kiemeljük, vagy elrejtsük az alakodat, vagy az alaknak bizonyos részeit. Szerintem elképesztően jól néznek ki, nagyon érdekes és nagyon izgalmas irányzat. És ezek az aszimmetrikus szabásvonalak, húzások, érdekes játékok a szabásban, mondhatjuk, hogy ez az új quiet luxury, mert hogy a minimalista darabokban is nagyon hangsúlyos szerepet játszanak ezek az érdekes szabásvonalak, szóval a minimalista darabok is egy picit érdekesebbek lesznek ebben a szezonban. Az önkifejezés fontossága az egyre jobban és jobban előtérbe kerül, tehát most már úgy döntöttek a nők, meg a férfiak is, hogy nem akarnak egyenruhába öltözni, elég volt, nem akarunk mindannyian ugyanúgy kinézni, hanem igazából meg szeretnénk mutatni azt, hogy kik is vagyunk, tehát a divat újra arra szolgál, hogy kifejezhessd önmagad és kreatív legyél, úgyhogy erre nagyon sok apró érdekes részlet lehet a segítségedre ebben a szezonban. És ezt is láthattuk a kifutókon. Nagyon-nagyon sok finom kis részlet, rátét, rojt, mi az? Toll. Lefagytam egy pillanatra. Kis rátétek, ékszerek, kövecskék, apró virágok, tehát ezeknek a segítségével abszolút magadra szabhatod a divatot. Valami kis érdekesség az outfitedben, ami rád jellemzővé teszi a megjelenésedet, amitől a tiéd lesz. Úgyhogy minden, ami egyedi, az divatos ezekben a kis apró részletekben, úgyhogy érdemes feltúrni a szekrényedet,
megnézni az elfeledett, félretett ékszereket, vagy éppen felfedezni a turikban, vagy a bármilyen second hand, antik boltban érdekes dolgokat, brossokat, fülbevalókat, mert ettől lesz igazán izgalmas az öltözet. Egyébként ez nagyon érdekes, hogy a romantika az most is itt van velünk, és nem feltétlenül a Bridgertonos formában, bár én most már megnéztem egyhuzamba az első 4 részt az új évadnak, és le vagyok nyűgözve, úristen, nagyon-nagyon jó. A smink, a stílus, a ruhák, úristen, teljesen oda vagyok meg vissza, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy a Bridgerton fogja befolyásolni az idei szezont, még akkor is, hogyha a kifutókon nem feltétlenül ezt az irányt látjuk, de hát nem mindig a kifutók mondják meg, hogy mi a divat, hanem mi emberek, és én szerintem a Bridgerton az magával fog ragadni nagyon sok lányzót és hölgyet és asszonyt, mert a ruhák valami elképesztőek, tényleg érdemes megnézni. Nekem a sztori is tetszik, hát ugye most csak az első 4 részt láthattuk, és én nagyon-nagyon várom már a következőt, mert nagyon izgalmas. Kicsit hamupipőke történet, szóval annyira nem voltak eredetiek a forgatókönyv írók, de ez már egy más kérdés. Ez egy olyan sztori, ami egy örökérvényű sztori, úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fognak belőle kihozni, de térjünk vissza a kifutókhoz, mert hogy a más dolgok is befolyásolják a divatot, nem csak feltétlenül a popkultúra. Most például a Great Gatsby befolyásolta nagyon sok szempontból azt, hogy mi került a kifutókra, mert ugye a Great Gatsby könyv az 100 éves. Úgyhogy ennek kulturális szempontból nagy jelentősége van. A Great Gatsby a 20-as évek egyik legjelentősebb irodalmi műve, ami abszolút leírja ezt a flapper, vagy hát hogy is mondja, azt a üvöltő 20-as éveket, a lázadó 20-as éveket, és ez nagyban befolyásolta a trendeket, nagyban befolyásolta a divattervezőket, úgyhogy ezért láthatunk ennyi rojtot, bojtot, és rengeteg 20-as évek inspirációt a kifutókon. Kicsit lejjebb csúsztak a derékvonalak, nagyon sok ilyen csípőre ejtett derékvonalat lehet látni, vagyis csípő, szabás vonalakat, nagyon sok trikóruha, egyenes fazon, rojtok, amiket már említettem. Szóval az Art Deco és a 20-as évek nagyon nagy inspirációt gyakoroltak most a divattervezőkre, sok divatháznál lehet látni ezt a vonulatot, és az Art Deco maga is nagyon divatos, ugye ahogy az előző Pinterest jóslatok videóban is beszéltünk róla, ez a magyarázat, hogy miért látunk ilyen sok ilyen kis tollas, gyöngyös, rojtos és más érdekes textúrájú darabokat a kifutókon. Sálakról is beszéltünk már a tavalyi évben is, de most óriási jelentősége lesz a sálaknak, és nyilván sálak, bandanák, kendőcskék kiegészítőként is népszerűek lesznek, szóval lehetnek akár főszereplők is, lebeghetnek a nyakon, pasminaként, táskákon, akár szoknya is lehet belőle, nagyon sokszor kendőből készül maga az outfit, szóval itt is lehet játszani, tényleg topként, szoknyaként, csípőre kötve, fejre kötve, bárhova kötve megjelenhet a kendő. Ez egy olyan egyszerű kis divattrükk, amit tényleg bárki alkalmazhat és használhat. Biztos vagyok benne, hogy mindenkinek van a ruhatárában egy-két kendő, úgyhogy nyugodtan elővelük, bárhova fölkötheted hajadra, nyakadba, használhatod kitűzőként, szóval rengeteg felhasználási lehetősége van, és szerintem egy nagyon érdekes és nőies kis kiegészítő. Szerintem ezek a Napóleon vagy katonai jackiknek a visszatérése egy nagyon-nagyon érdekes darab, és most itt kifejezetten egy ruhadarabról beszélünk, mert nagyon sok helyen lehetett látni ezeket a katonai ihletésű kis kabátkákat, amik ilyen sújtásokkal vannak díszítve. Van, ami egyszerűbb, van, ami még bojtokkal, meg rojtokkal is van díszítve, és ez egy nagyon érdekes darab abból a szempontból, hogy van egyfajta romantikája, de van egyfajta határozott férfiassága is. Szóval ez a katonai és romantikus hatás összeolvad ebben az egyetlen ruhadarabban, és egy teljesen új és érdekes összhatást hoz. Nagyon mai tud lenni, hogyha modern darabokkal kombinálod össze.
ezek lehetnek elegáns stílusúak, de lehetnek teljesen laza, farmer pólós outfittek is. Szerintem írtó érdekes, nekem borzasztóan tetszik, és egyébként ez is lehet egy ilyen csináld magad mozgalom projekt, hogyha veszel ilyen kis sújtásokat aranyból, vagy bármilyen neked megfelelő színből, és ráaplikálod egy már meglévő kis zakóra, vagy jackire, baromi jól föl lehet dobni vele, és egy érdekes új darabot tudsz kreálni a ruhatáradban, úgyhogy nekem ez nagyon tetszik, én is gondolkozom, hogy vagy veszek, vagy csinálok egyet, még nem tudom, de most nagyon bele vagyok egyébként így pistulva, hogy szép magyarsággal mondjam, az ilyen DIY projektekbe, ilyen csináld magad projektekbe, úgyhogy majd lehet, hogy megmutatom nektek is, hogy miket kreálok, de szerintem ez nagyon izgalmas, és megint csak ad egyfajta lehetőséget a kreativitásra, illetve az önkifejezésre, úgyhogy a trendekből nem mindig mindent kell megvásárolni, simán van olyan, amit akár el is tudsz készíteni, vagy second handből, úgyhogy nem muszáj óriás összegeket költeni, de mégis lehet zivatos. És azért szeretnék beszélni még egy nagyon fontos dologról, amiről már szintén beszéltem, de szerettem volna azért úgy nagyjából az összes fontos dolgot elmondani nektek, amit lehet egy videóban. Persze nem fog minden beleférni, de hát szükség van tartalomra más videókban is. De a brossok és az ilyen díszítések, rátéteknek a divatja, mert ugye a minimalizmus mellett a maximalizmus is óriás szerepet játszik, úgyhogy a broshalmozás, a rátétek, a díszítések, ezek mind borzasztóan divatosak lesznek, és a brossok, nem tudom eléggé hangsúlyozni, hogy mennyire menő lesz most a bros, és nem feltétlenül csak így kabátkára vagy blúzra tűzve, hanem úgy is használhatod, hogy gyakorlatilag formálja az outfitedet, hogy kiemelje a derekadat, hogy rétegeket összehozzál vele, úgyhogy nagyon-nagyon jót lehet ezzel játszani. És ezen kívül tényleg minden rátét, csicsa-micsa, hímzés, minden divatos lesz, minden, ami egy picit érdekességet tud hozni az outfitbe, és egy picit egyedivé tudja ezt varázsolni, úgyhogy ha mást nem is viszel magaddal ebből a videóból, de ezt, hogy érdemes különlegesnek lenni, és érdekesnek, és kihasználni ezt a trendet, és akár saját magadnak is elkészíteni valami érdekes kis cuccot. Na, ennyit szerettem volna elmondani nektek a trendekről, remélem, hogy találtál benne valami érdekességet, vagy egy kis inspirációt, de most szeretném egy picit folytatni divathírekkel, mert olyan sok érdekesség történik a divat világába, amit szerintem érdemes tudni, és ez is egyfajta érdekesség, és akár inspirációforrás is lehet, úgyhogy fogok hozni nektek időről időre ilyen kifutós inspirációkat. Szóval most az egyik legfontosabb hír a divat világából a Dior új ártdirektorának a debütálása, és a ház kreatív víziójának a változása. Maria Grazia leköszönt a divatház éléről tavaly, és Jonathan Anderson, egy új feltörekvő divattervező vette át az irányítást. Hát nem mondható annyira feltörekvőnek, hiszen a Loewe designere volt, meg más nagy divatházaké is, de azért mégis a Dior az egy nagy falat, de hát nagy reménységekkel vágtak bele ebbe az együttműködésbe, és most debütált a Dior Haute Couture kollekciójával, ami szerintem nagyon-nagyon izgalmas. És egyben megosztó is, de erről majd beszéljünk egy kicsit a végén. Szóval az egész kollekció, amit Jonathan Anderson létrehozott, egyfajta Wunderkammer, vagyis a csodák vagy furcsaságok szekrénye, vagy Cabinet of Curiosity típusú kollekció, tehát, hogy mindenképpen olyan kollekciót akart létrehozni, ami nem feltétlenül a tipikus Dior kollekció, hanem van benne érdekesség, furcsaság leginkább, de mégis lépést tud tartani a Dior alapvető vizualitásával. És mondhatom, hogy ez a furcsaságok szekrénye gondolat tényleg végigvonul az egész divat bemutatón,
De mondjuk azt tudni kell, hogy ez egy haute couture divat bemutató, és az haute couture az egy művészeti irányzata a divatnak. Ugye van az haute couture, meg a prêt-à-porter. Az haute couture az, amikor picit így elszállhatnak a designerek, és kreatívak lehetnek, és nem feltétlenül a hordhatóság az első számú szempont, hanem a művészet. A prêt-à-porter az pedig az abszolút hordható ruházatot jelenti. Itt most haute couture-ről van szó, tehát művészeti alkotásokról, úgyhogy ebből a szempontból kell nézni ezt a divatbemutatót. Ahogy én láttam, tényleg a furcsaság, az elegancia, a nőiesség és az a nagyon finom részletek szerintem nagyon szép összhangban voltak ebben a divatbemutatón. Tényleg nekem lenyűgöző darabok is voltak benne. Virágkompozíciók a fülbevalóban, cipőkben, ékszerekben, rátétekben, igazán nőies részletek. Egyébként Galliano volt az inspiráció forrása, vagy egyfajta inspirációja a Jonathan Andersonnak, aki ugye korábban a Dior tervezője volt, és ha jól tudom, akkor egy kis személyes inspirációt is átadott a mester az új mesternek, aki egyébként szintén ott is volt a bemutatón, és nagyon-nagyon tetszett neki, amit látott. És tényleg, ahogy mondtam, szerintem láttunk nagyon szép formákat, szép részleteket, de emellett láttunk olyan dolgokat is, ami hát fura, tényleg fura, de a nem értem fura. Voltak olyan cipők, amik teljesen értelmezhetetlenek számomra, voltak olyan kosztüm megoldások, amik szintén nem szépek, nem csinosak, érdekesek, de azért egy Diornak ennél többet kellene szerintem mutatni. Voltak benne olyan összeállítások, amik szerintem abszolút nem illenek össze. Egy divatbemutatón tök jó, hogyha vannak furcsa dolgok, vannak benne nem teljesen egyértelmű dolgok, de amikor valami csak a furcsaság kedvéért furcsa, nekem az annyira nem tetszik, de ez az én személyes véleményem. Hát azt tudjuk, hogy Anderson az mindig próbál, ő nagyon kreatív, és mindig próbálja kitolni a határokat is, új megoldásokat, új konstrukciókat, sziluetteket keresni. Szóval mindig próbál merészebben gondolkodni, és ez a hozzáállás, ez abszolút látszik a kollekción. Szerintem egy nagyot akart mutatni, tehát tényleg így át akarta ütni mi az? A figyelemküszöböt, vagy nem is tudom, hogy kell ezt mondani, de hát szóval na, azt akarta, hogy na, nézzétek, ezt tudom én, ez az új irány, és ez abszolút sikerült is. A finálé az meg egészen fantasztikus volt. Az haute couture show-kon általában az utolsó darab az mindig egy mennyasszonyi ruha, és ez a mennyasszonyi ruha, gyerekek, ez olyan, mint az álom. Gyönyörűséges. Tehát tényleg itt abszolút visszajön a Diornak a klasszikus vizualitása. Ugye a Dior ruhák arról híresek, hogy ilyen nagyon szép, vékony derékvonallal rendelkeznek a ruhák. Na itt ez abszolút megvan, de ezzel a csavarással, az anyagnak az esésének a segítségével, ezek a kis lebegő virágdíszek a hófehér ruhán, úristen, egészen fantasztikus. Szóval tényleg egy finom, de nagyon karakteres nőt mutatott meg, ez nem egy visszahúzódó kis szende szűz mennyasszony, hanem egy abszolút magabiztos, öntudatos nőnek a karaktere, és szerintem egészen lenyűgöző. Én ezt a darabot imádtam, úgyhogy ez tényleg így megadta a koronát az egész kollekcióra. Természetesen ez a divatbemutató abszolút megosztotta a szakmai közönséget, van, aki az egekbe dicséri a tervezőt és az új irányzatot, van, aki abszolút hiányolja a klasszikus Dior eleganciát, ami ugye a derék hangsúlyozását, ugye, ami a Dior DNS-ének egy alapköve, és hogy sokkal inkább dekonstrukciót látnak, mint konstrukciót a kifutókon. Én megmondom őszintén, hogy nekem sokkal több olyan dolog volt, ami tetszett, mint ami nem tetszett, úgyhogy én nem mondom, hogy Jonathan Anderson fan vagyok, de én szerintem nagyon érdekes ez az irány, amerre elment, úgyhogy én nagyon kíváncsian várom, hogy mit hoz a következő szezonok során, mert mindenképpen izgalmasnak találom. Na, de most egy picit más vizekre akarok
evezni, mert akarok nektek mutatni egy olyan kollekciót, vagy olyan ruhadarabot, ahol szintén a dekonstrukció, vagy újrakonstrukció van a főszerepben, de minden esetre hát, megmondom őszintén, nem is tudom, hogy mit mondjak erről a trendről, de mert van, amikor tényleg a divat olyan őrületes irányokat tud venni, hogy az valami egészen elképesztő, szinte vicces. Van, amikor azért meg kell húzni egy piros vonalat, hogy mit veszünk fel, és mit nem. Ugye a Dior az haute couture-t, a művészeti, magasabb szintű, divatot képviselte ezen a bemutatón. Most, amiről beszélni fogok, az, pedig egy hordható mindennapi divatdarabnak számít, és ez nem más, mint a kockanadrág. És nem SpongeBob hordja, hanem a megőrült TikTok influencerek. Nagyon durva szerintem, mert szerintem ennél a kockanadrágról nem arról van szó, hogy valami egy hordható művészeti darab, hanem hogy valamit a furcsaságáért hordunk. Ugye ezt többször láthattuk már a divatban, különösen az influencer divatban, mikor ez a nagy piros csizma, meg mit tudom én, milyen hülyeségek divatosak lettek, na már dadogok is, na de ez a kockanadrág, ez túlmegy minden határon. Ha láttál már olyan influencert, aki úgy néz ki, mint hogyha egy ilyen 3D nyomtatóból kikerült nadrágba flangálna, na hát ez körülbelül az. Egész furcsa elképzelni, hogy ezt a darabot valaki tényleg felveszi és viseli, pedig képzeljétek el, hogy van olyan, aki felveszi és viseli, és ebben megy partizni, és ettől lesz menő. Számomra döbbenet. Egyébként ez a cube vagy kocka trend egy kijevi székhelyű avantgárd designer házhoz, a Xenia Schneiderhez kapcsolódik. A 2025-ös őszi-téli kollekciójuk a Think Outside of the Box névre keresztelődött, és kifejezetten a digitális esztétikára épült. Ennek a kollekciónak az inspirációja igazából a 2000-es évek számítógépes játékai voltak, ahol ilyen blokkszerű karakterek szerepeltek, úgyhogy olyan ruhákat akartak létrehozni, mint hogyha ezekből a számítógépes játékokból exportálták volna őket. A koncepció abszolút érdekes, meg szerintem maga a kivitelezés, a technikai megoldás is nagyon érdekes. Ezt egy merev farmer anyagból és ilyen belső panelozással hozták létre, hogy ennyire tartsa ezeket a szögeket, szóval mindenképpen nagyon érdekes megoldás, szóval, hogy akkor is kocka forma marad, hogyha a viselője éppen mozog. És a TikTok influencerek baromira felkapták, és a miért ne elven alapulva elkezdték megstylingolni különböző eseményekre, esti partikra, egy csomó olyan videót lehet látni, ahol tanácsokat adnak, hogy mivel érdemes viselni ezt a kocka nadrágot, hogy stílusos legyen és menő. Egyébként ez a kocka farmer rövidebb fazonban is kapható, tehát kocka sortot is viselhet. Az én állásfoglalásom ebben a témában az, hogy szerintem ne viseld semmivel, sőt, egyáltalán ne is viseld, ha csak nem SpongeBob vagy, akkor lehet. Szóval szerintem ez arról szól, amikor egy forma igazából önmagában akar sokkolni, és a ruha nem is arra terveződött, hogy illeszkedjen mondjuk az emberi testhez. Szóval ez inkább egy vizuális statement, mint öltözet szerintem, egy abszolút polgárpukkasztás, hát sok ilyen trendet láthattunk azért már az interneten, főként a TikTokon. Szóval inkább egyfajta installáció, amit ugyan fel lehet venni, de nem feltétlenül kell. Na úgyhogy ez tényleg csak mint egy kis érdekességet mutattam meg nektek, szerintem érdekes egy kicsit így kikacsintani a kifutók világára is. Kíváncsi vagyok, hogy nektek hogy tetszett. Egyébként természetesen hamarosan más jellegű videók is érkeznek, lesz sminkes is, ezt sokan kértétek, de addig is a smink imádóknak hadd javasoljak egy videót, az egyik régebbi videómat, amire egyébként nagyon-nagyon büszke vagyok, mert szerintem én nem láttam még ilyen smink videót sehol, ez egy interaktív smink videó, úgyhogy engedjétek meg, hogy ajánljam magamat így a videó végén. Tehát ez egy olyan videó, ahol
te választhatod ki, hogy mi lesz a végkimenetele. Tehát minden egyes szakasznál választhatsz a végén, hogy merre mész tovább. Tehát kezdődik mondjuk az alapozásnál, utána kiválaszthatod, hogy mondjuk egy drámai szemöldököt szeretnél, vagy egy természeteset. El is készültünk az alappal, és most te döntheted el, hogy hogyan folytassuk. Egy természetes hatású púderkontúrral, vagy egy drámaibb hatású krémkontúrral. Döntsd el te, hogy melyik áll hozzád közelebb, válaszd ki, hogy melyik úton menjünk tovább. Melyiket választod? Aztán kiválaszthatod, hogy milyen szemsminket szeretnél, füstöset, csillogósat, természeteset, a szájsminkben is rengeteg változat van benne, tehát több úton tudsz eljutni a végső sminkhez, összesen 16 sminket lehet kihozni egy videóból. Úgy képzeljétek el, mint gyerekkorunkban voltak ezek a fantasy könyvek, ahol te választhattad ki, hogy milyen irányba menjen a történet, és ezáltal a végeredmény is más lett. Na hát ez a smink videó, ez pontosan ugyanilyen, egy abszolút interaktív sminkvideó, a videó végén mindig lesz két kis kocka, egy kék meg egy piros, és amelyikre rákattintasz, abba az irányba fogsz tovább menni. Úgyhogy szerintem ez egy tök izgalmas és egyedi videó, úgyhogy szeretném abszolút a figyelmetekbe ajánlani, hogyha sminkimádók vagytok, mert nagyon jól lehet vele játszani, és kíváncsi vagyok, hogy ki milyen végeredményre jut. Természetesen többször is végig lehet csinálni, és más variációkat kipróbálni, úgyhogy gondoltam, hogy javaslom nektek ezt a méltatlanul nem felfedezett videót megnézésre. Egyébként nagyon remélem, hogy találtál inspirációt a mai videóban is, amit esetleg be tudsz illeszteni egy kicsit a ruhatáradba, vagy elő tudsz venni régi darabokat, vagy találsz valami klassz kincset egy second hand boltba, úgyhogy remélem, hogy hasznosnak találtátok. Hogyha ez így van, akkor mindenképp kérlek nyomj egy lájkot, nekem ez nagyon sokat jelent. Oszd is meg, hiszen lehet, hogy más nőtársunknak is hasznos lehet. Az, hogy iratkozzál föl, azt remélem nem is kell mondanom, hiszen annyi érdekes videó jön, ugye jön ez az ázsiai inspirálódású smink videó, jön a parfüm kollekcióm, jön a bőrápolási rutinom, jönnek a fehér nemű trendek, frizura trendek, szóval rengeteg klassz tartalom van a tarsolyomba, amiket a közeljövőben tervezek, beszélni azt már nem tudok, úgyhogy iratkozz fel, nyomd meg a kis csengőcskét is, és akkor így mindig kapsz értesítést, hogyha új videóval jövök ki. Na, hát ennyi lettem volna mára, megint jó sokat beszéltem, szokás szerint. Köszönöm a csatornatagoknak a támogatását, elképesztőek vagytok, nagyon-nagyon hálás vagyok érte. Nagyon köszönöm azoknak, akik szuper köszönetet küldtetek. Nem is tudtam, hogy van ilyen funkciója a YouTube-nak, úgyhogy ti is tágítottátok egy kicsit a tudásomat a YouTube-ról, ezt is köszönöm. És hát remélem, hogy tényleg tetszett ez a videó, köszönöm, hogy te is itt voltál velem, együtt töltötted velem ezt a pár percet, és remélem, hogy találkozunk a legközelebbi videóban is. Sziasztok!